365 nappal ezelőtt eldöntöttem, hogy tökéletesen fogok edzeni egy évig. Ez én vagyok, egy évvel ezelőtt. Aludtam átlagosan 5 órát egy éjszaka. Egy 5000 lépésre sikerült rávennem magam. A koffein függőségem az egekben szárnyalt, és 78 kiló voltam nagyjából egy 12%-os testzsírral. Úgy éreztem magamat, mint egy zsák krumpli minden nap. Szükségem volt 3 kulcsfontosságú változtatásra az életembe. A cél egyértelmű volt, nézzük, hogy ment. Valami szörnyen aljas dolog ez a pre-workout. Egy héten keresztül annyira nem volt kedvem lemenni edzeni, ameddig nem ittam, hogy az valami elképesztő. Viszont eközben eldöntöttem, hogy meg lesz minden nap a 10.000 lépés, és akármennyire is voltam fáradt, nagyon oda tettem magamat a konditeremben. És végül egy hét után valami történt. Az alvásom elkezdett helyreállni. Elkezdtek kifizetődni azok a megkötések, amiket hoztam az életembe. Nem volt telefonozás este 9 után, mindig ugyanakkor felkeltem. Egyáltalán nem vittem be a testembe semmi koffeint. Nem örökre fejeztem be a koffeinfogyasztást, szimplán csak megvártam azt az időszakot, ameddig teljesen úgy érzem, hogy nem pangok már a koffeinre. A normális kereteken belül hoztam vissza az életembe, úgyhogy ne függjön tőle egyáltalán az edzés, és ne roncson az alvás minőségemem. És ennek eredményeképpen az átlagos napi alvásom 3 órával megnőtt. Megvolt minden nap a 10.000 lépés, sokkal energikusabbnak éreztem magam, és a koffein bevitelem is a 10-ére csökkent. És a dolgok kezdtek csak egyre és egyre jobban alakulni. Itt volt az ideje a második lépésnek, ami talán még sokkal nehezebb volt, mint az első. Vel itt volt az ideje annak, hogy bármilyen csalás nélkül kezdjek el diétázni. Ami nekem különösen fáj, mert nagyon édes szájú vagyok. Viszont van egy jó hírem mindenki számára, aki hasonló cipőben jár. Ez is ugyanúgy, mint az alvás része. Napról napra egyre könnyebb lesz, és napról napra egyre jobban érzed magad miatta. Elképesztő az érzés, amikor összhangban működtek a testeddel. Te megadod neki azt, amire szüksége van, ő pedig elvégzi neked a munkát. Amit az egy év alatt tapasztaltam, az az, hogy a legjobb módja annak, hogy tud tartani a diétádat, és a lehető legkevesebbet járjon azon az agyad, hogy éppen milyen kaját kívánsz, ami amúgy nincsen benne a diétádban. Akármennyire is rosszul hangzik, az az, hogy a lehető legkevésbé legyenek finomok a kajáid. Nem mondom azt, hogy ne legyen rajta semmilyen fűszer. Csak azt mondom, hogy tartsa meg a kajád, a minél természetesebb ízét. Ez valószínűleg rengeteget fog segíteni. Elérkeztünk a harmadik ponthoz, az edzéshez. Itt fog összeállni az egész képlet. Viszont ennél a résznél van egy rossz hírem. Ez követeli meg tőled a legnagyobb tudást és a legnagyobb áldozatot. Tudnod kell, hogy mennyit egyél, mikor egyél, hogyan edzél. Ezeknek a kombinációját, hogyha minél jobb eredményt akarsz elérni. Na de nem mutatlak titeket ezzel tovább. Legyen annyi elég, hogyha tényleg ilyen sokat akarsz fejlődni, akkor nagyon sokat megkövetel tőled ez az egész. Annyira nem szimpla, mint ahogyan elmondtam ebbe a videóba. De hogyha érdekel téged esetleg, hogy én hogyan csináltam pontosan, ott lesz egy teljesen ingyenes guide a leírásban, és ott meg tudod nézni. Na szóval itt láthatjátok az egyéves progresszt. Nem szeretek tippelni, hogy hány százalékos testzsíron lehetek, de jóval 10 alatt vagyok. Az új videón 84 kg vagyok, máskon pedig olyan 78 körül. Szóval elég nagy a különbség, és még jóval szárazabb is vagyok, ami amúgy elképesztő. Bár így utólag belegondolva sokkal durvább, hogy eljutottam 78 kilóig így, azzal a munkával, mint amennyit ebben az évben fejlődtem így, szóval nagyon nem mindegy, hogy hogyan csinálod a dolgaidat. Itt még hozzátennék, hogy amúgy az utolsó napon full lebetegedtem. Ahol most itt pózolok, itt is már full lázas vagyok. És a két fajta videó között eltelt egy hét nagyjából, mert beteg voltam végig. Tiszta lázas, nagyon-nagyon rosszul voltam. És feljött rám 6 kiló víz, ami visszajött, mert ugye itt ennél a videónál volt egy kis szénhidrát töltés, meg elengedtünk egy kis vizet, aztán azt így gyorsan visszakortyolgattam a betegségem alatt, szóval bőven nem vagyok sajnos annyira lean. Ami kicsit azért szarul esett, de mindegy, ilyen az élet. Szóval, hogyha érdekel pár tipp, hogy hogyan csináld, akkor nézd meg az oldalamon. Hajrá, srácok, nyomjátok ti is keményen. A kövi év még jobb lesz.